Hello. Nyomom a gombot egyébként, és nem mozdul. Tehát így vannak ilyen gyors rohamai ennek a szaros játéknak. Nagyon szar egyébként, tele van mindenféle buggal, mindenféle hibák vannak benne. Ok nélkül meg kell állítni, ennyire beszarja a lovam? De úristen. Nekem ebben egyszer odaérek, ahova akarok. Hanem, hogy oda hova felmenni. Nem értem. Hát felmegyek. Kit érdekel? Lecsúsztan a hegyről. Elindul fél órával később. Ez mi? Szarhely. Szarhely. Ó, de jó. Új, mi ez? Így valaki ide szemetet és meggyújtotta. Fúj, de szar. Hát nem tudom mi ez itt. Hogy ezek mik lennének. Szarok, az biztos. Ja, Istenem, mik vannak. Futok, csak a szaroktól nem tudom hova. Kiértem. Mindegy. Hello.